Ezek a felvételek kedd este készültek Nyíregyházán, több utca járhatatlan volt, még autóval is nehézkes volt a haladás a hömpölygő víz miatt. A nagy mennyiségben lezúduló csapadék utat tört magának, alaksorokba, pincékbe, garázsokba ömlött a víz, így jelentős károk keletkeztek, többek között a Nyíregyházi víz utcán is. Itt szerda reggel 9 órakor még több ingatlannál dolgoztak a katasztrófavédelem munkatársai. Az utcai lefolyóba vezették el a házakból, pincékből szivattyúzott esővizet. Marika néni ma reggel érkezett családja ingatlanába, itt a pincében hatalmas víztömeg állt meg, így ő is kérte a szakemberek segítségét. Reggel, hogy ide jöttem, akkor vettem észre, hogy áll a víz a pincébe, teljesen a lépcső, hát egy fok maradt csak a többi, hát egy másfél méter víz a pincébe teljesen. Mikor szóltak a tűzoltóknak? Hát akkor rögtön, már itt voltak a 7 számnál, és akkor szóltam nekik, hogy nézzék már meg ezt is, mert hát így, na, megijedtem szinte, hogy mi van. Éjjel nem gondoltam, hogy ekkora eső, csak a nagy dörgés, villámlás. Ez sajnos, ez történt. A vihar miatt több helyen fák dőltek a villanyvezetékekre és házakra, a kiborult fák és letört faágak pedig forgalmi akadályt okoztak. Az ilyen esetekben is segítettek a katasztrófavédelem szakemberei. A villám is okozott épületekben károkat, így ledőlt kéményekhez vagy kigyulladt lakóházak tetőszerkezetéhez kellett beavatkozniuk. Egyébként Nyíregyházára összpontosult a legtöbb segélyhívás és segélykérés, illetve kárfelszámolás. Itt jellemzően a belvárosban történtek nagyobb pince, illetve mély garázs elöntések, ahol vízszivattyúzással kellett segíteni a lakóknak. Egyébként a fakidőlések pedig akár a Betlen-Gábor utcát tudnám említeni, akár a Rákóczi utcát. A Rákóczi utcán például egy villanyvezetékre és egy lakóházra dőlt egy nagyméretű fa, de a kórház közben egy kidőlt fa, egy lakossági gázcsonkot is megsértett, itt a kiszabaduló gázt kellett megakadályozni a tűzoltó egységeknek. Itt elszorították, illetve biztosították a helyszínt a gázszolgáltató szakemberének a kiérkezéséig. Nyíregyházán több közintézményt elöntött a víz, az egészségügyi főiskolánál, a múzeumnál is akadt tennivaló, de a NAV alaksorában is állt a víz. A Váci Mihály Kulturális Központnál pedig a pincét öntötte el a víz. Ott voltak az áramellátáshoz szükséges berendezések, így a központban több rendezvény, előadás marad el.